alaprajzok, tornyok, szerkezetek és valódi makettek. A régi, ma már kissé nehezen értelmezhető korok bemutatásához előszeretettel hívják segítségül a régészek, múzeumi szakemberek a virtuális valóságot, vagy különböző rekonstrukciós programokat. A római kor ismerői és szeretői bizonyára jól tudják, Keszthelyen jelentős római kori emlék van, a Balatonparthoz közeli helyszínen fizikailag, ugyanakkor csak néhány omladék látható. Évtizedek óta kisebb-nagyobb megszakításokkal, de ásatások folynak a területen. Ez a kutatás egy újabb lendületet kapott, és nagyon-nagyon komoly eredményekre is szolgált, hiszen kiderült, hogy az erőd korábbi periódusában volt itt egy római kori villagazdaság, aztán az erődben tovább folyt az élet a római kor után is. A kiállítás ennek az ásatásnak az eredményeit a terület római kori korszakait mutatja be korszerű eszközökkel. Egyrészt különleges tárgyak láthatók itt, másrészt pedig a modern technika és a számítógépek segítségével olyan rekonstrukciók készültek el, amik a laikusok számára is közérthetőbbé teszik a látványt, hogy a régészek hogyan is képzelik el ennek a területnek a mondjuk 1600-1700 éves látványát. Szerencsére meg tudtuk hosszabbítani ezt a kiállítást. Jövő héten szombatig látható Tatabányai Múzeum központjában a Vértes Agórája épületében. 2 szombatig vagyunk nyitva 10-től este 6-ig, úgyhogy akinek kedve van, örömmel várjuk és szívesen megmutatjuk ezt a tárlatot. Bár a kiállítás hamarosan búcsúzik, a lelőhely kiemelkedő jelentőségű régészeti emlékei arra inspirálták a kutatókat, hogy a jövőben igyekezzenek egy régészeti parkot is kialakítani az eddig elért eredmények nyomán.